Nagyon szépen köszönjük ezt a fantasztikus produkciót a Gloria Singersnek, akiket megkérünk, hogy fáradjanak ide körénk, és foglaljanak helyet egy gyors beszélgetésre, hiszen már 2008 óta hallhatjuk őket, és most hoztak egy ízelítőt nekünk ide a kívánság kosárba. Isten hozott benneteket, Fehér Adrien, Jelinek, szép jó napot kívánok! Sziasztok, jó napot kívánok! Szervusztok, gyönyörű ruhában, gyönyörű hangzással, igazi jelenség, itten a hangulat az már feljebb nem is mehetne akár. A stílusról ejtsünk néhány szót, és ez sok mindent meghatároz, hogy ugye mindenki a maga műfaját hozta, és ebből lett valami egészen új, és mondhatni egyedi. Ez a crossover, és igen, 3 különböző személyiség, 3 különböző nőtípus, és színpadi jelenség. Zsú a jazz, Szilvike az opera, az operett, és én jó magam meg nem tudom meghatározni, tehát a minden további, a musical, a pop, a rock. Hogy találtatok egymásra, lányok? 2008. januárjában indult a Glóriának a története, de akkor még csak Glória néven. Nagyon gyorsan történt minden. Blum József ötlete alapján találkoztunk 3-an a stúdióban, akkor még nem Adri volt velünk. Nagyon gyorsan fölvettünk 2 dalt, az Ave Mariát és azt hiszem a Puccini volt, ugye, a másik dal, amit fölvettünk, a Gianni Schicchiből a Lauretta áriája, és gyakorlatilag, ha jól emlékszem, áprilisban már aláírtuk a Sony-val a lemezszerződést, és az év októberében kijött a Gloria Ave Maria című nagy lemez. És mi történt veletek azóta? Tehát mintegy 4 évről beszélünk. Így van, nagyon sok fellépés van mögöttünk, mind Magyarországon, mind külföldön. Azóta bővült a repertoárunk. Mi nagyon sok mindent énekelünk. Sokszor kérdezik, hogy mit képviselünk. Mi majdnem, hogy mindent képviselünk, hiszen az operáton, a musicalen, a filmzenén, a pop és a slágereken keresztül mindent énekelünk, és ezért nagyon széles a közönségünk. A gyerekektől kezdve a középkorúak, fiatalok, idősek, mindenki megtalálja azt, amit szeret a mi repertoárunkban, és ezért jártuk az országot, és külföldön is több fellépésünk volt már. Ez a siker titka is gyakorlatilag, ez a változatos repertoár. Igen. Meg ez a 3 fűző. Ezt akartam mondani, hogy tudtok ebben énekelni és levegőt venni Nem, egyáltalán. Én is nagyon nehéz. Gyönyörűek, viszont arra nagyon fontos a megjelenés. És ezek a ruhák, ezek egyedileg nekünk lettek tervezve, csodálatos látvány, meg kell tanulni benne megjelenni, ez tény és való, levegőt venni, de mi ezt vállaltuk. Említetted, hogy nem csak 3 különböző hang társult a Gloria Singersben, hanem 3 különböző egyéniség. Az oké, hogy egy a cél és egy az irány, de hogy tudjátok összehozni, összhangba hozni ezt a 3 embert? Vannak viták? Remekül. Nincsenek viták. Nincs időnk vitázni. Ezt egyébként nagyon, nagyon sok beszélgetésben megkérdezték már, hogy nincsenek-e viták. Tehát 3, hát talán még fiatal nő, vagy nem tudom. Nem talán. 3 fiatal nő, 3 különböző egyéniség, hogy lehet viták nélkül megúszni. Azért nincsenek viták, mert hogy annyira egy irányba haladunk, és annyira ugyanazt szeretnénk, valami felejthetetlen élmény nyújtani a közönségnek, hogy valahogy köré csoportosul minden. Nem emlékszem, hogy lettek volna viták. Persze lehet, hogy így a évek távlata megszépíti És a ha mondjuk dolgokat. a repertoárt bővítitek, amellett, hogy ezt hogyan teszitek, miként választotok, te és az összhang ebben is? Igen, figyelünk arra, hogy mindig minden nyelven. Tehát arra is odafigyelünk, hogy a magyar nyelv az nagyon fontos és csodálatos, a magyar zene, de a külföldi program is nagyon fontos. Leülünk, és azt szerint, hogy éppen mit szeretnénk a repertoárba bővíteni, megegyezünk, hogy mire lenne most éppen szükségünk. Mind a 3-an jöttetek valahonnan. Valamelyikőtöknek orvosi diplomája van, nem tudom, hogy gyakorló orvosi diploma, tehát vagy gyakorolsz is, praktizálsz orvosként, vagy az éneklés uralja az életedet? Hát az én éneklés a fő csapás irány. Majd ha egyszer nem lesz hangom, akkor majd biztos, hogy orvos leszek. Milyen szakorvos vagy egyébként? Korboncnok. Nem csináltam szakvizsgát. Tehát, de még hátra van, akkor még ki tudja, hogy mit hoz az élet, igen, hát, ha belefér. Abszolút, minden belefér még ebbe az életbe, úgyhogy
még akár igen, nem tudom, hogy mit hoz. Rólatok mit lehet tudni, lányok? Neked gyerekkorod óta életed része a zene. A család foglalkozott valamilyen szinten zenével? Nekem akkor? azért érdekes ez a kirándulás, mert én operaénekes akartam lenni még nagyon-nagyon rég. A nagypapám Fehér Pál operaénekes volt, és az édesapám is operarendező volt. Aztán hát eltávolodtam, mert én színésznő lettem végül is. Ugye most a Vörösmarty Színház Vörösmarty Színház volt, és ez az év hát elég sok munkát tartogatott, és ebben az évben szálltam be a lányokhoz is, úgyhogy főleg a színház, ami az életemben. Neked viszont bejött az opera, mert Igen. te operaénekesként is dolgoztál, léteztél a Singers előtt. Grácig meg sem álltál. Így van, én Grazban végeztem a Zeneakadémiát, operaénekes és énektanári szakon, és hát ezt én kint is élek, viszont nem vagyok messze, nagyon sokat ingázom, jövök haza Magyarországra, és különböző opera és operett produkciókkal járom a világot, Európát és Amerikát. Ki foglalkozik a hangotokkal? Veletek? A tánccal, a koreográfiával, mindennel? Hát mindenki egyénileg oldja meg a hangképzést. Szerintem nagyjából mindenki jár énektanárhoz. Nyilván az évek során az énektanárok személye változik, mikor éppen milyen vonal fele haladunk. Én most például egy éves szinte csak jazz vonallal foglalkozom, tehát nekem most a Carmen meg a Time to Say egy kicsit újra kihívás, tehát nagyon-nagyon elmentem ebbe az irányba. Hát nem tudom, Szilvi, vedd át a szót. Tehát Szilvi szerintem a Európa egyik legjobb énektanára. Tehát én nem hiszem, hogy ezt titkolni kéne. Köszönöm szépen. Én büszkén mondhatom, hogy a kollégák szoktak hozzám fordulni, és én ennek nagyon örülök, mert énektanár is vagyok, kikérik a véleményemet, és én boldogan segítek. Nagyon szépen köszönjük nektek, hogy itt vagytok, nem engedünk sehol, csak legfeljebb a színpadunkig, és már is titeket hallgatunk. Köszönjük szépen, sok sikert kívánunk, és reméljük, hogy mielőbb hallhatunk rólatok, akár újabb CD, újabb fellépés kapcsán. Úgyhogy ide most egy vesszőt tegyünk, és folytassuk majd ezt a beszélgetést. A Dreamgirls láttátok természetesen, gondolom, a filmet. Mert hogy abból következik a move. Nagyon sokszor. De nem vonunk párhuzamot, ugye? A Dreamgirls triója is köztetek. Nem csak élvezzük a zenét. Lányok, tiétek a színpad, parancsoljatok. Köszönjük szépen!